Ja. Forduljál csak hanggal. Forduljál csak. Ide. És te beálltél. Na mutasd. Gyere ide. Ide a kukachoz. Gyere ide. Fordulj ide a kukachoz. Fordulj ide a kukachoz. Menj oda a kukachoz. Hanggal. Menj csak oda a kukachoz. Tessék megfordulni. Na, gyerünk. Ott a kakadú. Gyere, mutasd meg a Deának. Mutasd meg a Deának, hogy hol a bagoly. Mutasd csak meg, hol a bagoly. Mutasd meg neki, hol a bagoly. Melyik a bagoly? Nem az a távol. A bagoly melyik? Melyik a bagoly? Remegni fog a videó. Melyik a bagoly? Hol a bagoly? Itt a bagoly. Hanga. Itt van a bagoly. Itt van. Itt van. Tudod, mit mutasd meg? Akkor itt mutasd meg, melyik a pelikán. Melyik a pelikán? Mutasd csak meg, melyik a pelikán. Hol a pelikán? Hol van a pelikán?